Na, sziasztok! Én itt DVD Kátivel, és itt van mellettem Kira. Sziasztok! És ebben a mai videóban folytatni fogjuk a Stronghold Crusader harmadik részét, és tényleg, bocsánat, van megint azért a kézben kamerázásért, és eszembe jutott, hogy megvan mindegyik program a gépre, mert minden jó, minden. Csak hát nekem eszembe jutott, hogy bírnák én videózni, mikor a számítógépen, vagy kompén, vagy ki használja ezt a szavat, azon nem bírok bejelentkezni, mert valahogy nem fogadja el a YouTube. Ez se baj, akkor talán így lesz örökre, de nem biztos. Nagyon igyekszünk rá, hogy Ne. ne. Na, akkor folytassuk is, és ott adtuk abba, hogy megtámadtak minket, a parasztok, vagy ki hogy akarja. És jött még ijász, meg minden hülyeség, és azért növeljük kicsit a kaját, már még csak 85%-on van, és ez elég baj. És akkor az éjjászok megvannak, és nem azt mondtuk, hogy megfogjuk azt a rohadt sereget, ami ott fog indulni. Na, hát nekem ebben részt muszáj venni. Hát miért? Hát kimaradok, hát ott baj lesz. Meg ha nem tudjátok, ha a Dávid veszi csak úgy a pénzt, de nem, hanem itt az ő pénze. Igen, egy kis hack volt, de hogyha akarjátok úgy, hogy akkor ne legyen hack, akkor írjátok meg kommentba. Jó, ahogy ti akarjátok, akkor legyen hack, vagy nem, vagy tudjam is én mit. És hát nagyon rosszul áll második oroszlán szívű Richard, de minket az nagy évvel leszarjuk. Kellene dárda, megnézzük az mennyi pénz. A dárd 180. Se baj, megbírjuk venni. Nem vagyunk mi. Csóró. Hány most vettünk összesen? 24 dárdást. Az igen. Pedig van 24 dárdásunk. Jó sok lesz itt, meglássátok. Akkor vennék én most egy pár páncélt, azért, hogy elbírjunk vele lenni egy darabig. És akkor ennyi 20 ember megvan, még több is, csak hát én most csak azt így mondtam, és akkor hát én most már le is jövök ide. Azért akarok, hogy mindig ilyen nagy várakat, megkérjük a királyt, hogy látszódjon az egész kép, hogy ti is lássatok belőle valamit. Bocsánat, tényleg, ezzel a videózási, meg minden hülyeség, nem baj, lassan meg lesz. Na. Akkor elinduljunk most harcolni, vagy ne? Mert ez úgyse győzi le, mert Nizárnak hát csöpni esze van, annyi esetleg, mert itt van, nézzük csak a ninjákat, ami pedig jó kevés, meg nagyon hülyeség. Ez a videó már nem lesz nagyon hosszú, esetleg ugye egy 7 perces, az sem biztos. Nem tudom, már hosszan tart még főtőt is, de az titeket ne zavarjon, majd lassan meg lesz. Meg azt szeretném, hogy majd, hogy várjatok, mit akartam? Na mindegy, valamit akartam mondani, de tűnt a fejem bő. Valami most voltak rá, de nem tudom mit. Tudom, társaságban nem illik sugdalozni. Jó, most támadnak hozzánk is. Most úgyse támadunk, mert itt van, marad belőlük 4 ember. Tehát én ezt is akartam, hogy úgysem mennek. De itt van 2 szultán. Az egyik szultán be van véve 2 olyan erősen. Nem mondom, hogy úgy erős, de az, hogy megtámadtak minket. Na, de ez nem lesz az így sokáig, lássátok, tüzes íjat, minden hülyeség, és bocsánat már megint, akire rosszul tartotta a kamerát. Jó, sem baj. Majd lassan ez is meg lesz, csak én gyorsan belevágtam a videózásba, most pedig nem is kellett volna, amíg készen se álltam ahhoz, de hogy csak megpróbáljam, hogy milyen, meg hogyha több feliratkozóm lesz, akkor több videó is lesz, meg majd minden rendben lesz,
Csak oda... Meg a legújabb FIFA is lesz. Igen, épp azt beszéltük múltkor Kirával, hogy meg lesz a 100 feliratkozón, megveszem a legújabb FIFA-t. Hogyha pedig nem lesz meg, akkor nem veszem meg, maradunk ebbe. És még mindig bocsánatot kérek a FIFA videóim, mert elég hosszúk a FIFA-k, és múltkor azért már 26 perces, azt tudjátok. Amott pedig már valami hiba történt a videó felrakásával. Akkor még gyűjtsük kicsit az embereket, mert én ismerem őket. Minden csapdaikat ismerem, úgy valahogy. És betámadni úgyse bírnak, már erősebb vagyunk tőlük sokkal. És majd írjátok meg majd kommentba, hogy akartok-e majd olyant, hogy én magam, még ellenem lesznek úgy egy 2-3-an, vagy amennyit akartok, majd megírjátok már 8 részesek a csapatok, és most akartok-e 1v7-et, mondjuk az elég nehéz lesz, meg elég hosszú videó sorozat lesz abból. Első persze látszuk, akkor én nagyon boldog leszek. És most ezeknek sok HP-juk van, az jó, de minden hülyeség. Most hozzá támadtak be? Ja, hozzám támadnak, de úgy látszik nagyon szarul. De miért mennek itt a szélén, addig miért nem mennek rögtön oda a falhoz, és ott már az IF-ok nem csinálnak. Na mindegy, ilyen nem én. Igen, nem több játékos, robotokkal van, bár több játékos Stronghold Crusader még nem jött ki egyáltalán, mert van az a Stronghold 1, 2, 3, 4, 5, 6, bármi, de én sem tudom annyi. Nekem van a Stronghold 2, nem tudom hanyas, annyit ír a Stronghold Crusader és annyi, most nem tudom, hogy hanyas. Én csak leszettem, megnéztem, már elég régóta a testvéreimnek is játszottak, hát most már olyan, mert vannak testvéreim, a Zoli meg a Roli, hát én olyan erőben vagyok, mint a Roli esetleg, a Zolit azt még sosem győztem le. De hát jó, hogy de nem sokára már vége a videónak, tehát akkor már jó volna támadnunk is, ha már az lesz a videó címe, hogy megtámadtuk az egyik parasztot, vagy tudjam is én mi. Nem tudjuk még mi lesz a cím. És bocsánat az is, hogy az intrót megcsináltam, és nem tudtam belerakni semmelyik videómba se. Mert én mondom, hogy értek a gépekkel úgy valahogy, én nem mondom azt, hogy 100%-os vagyok, meg profi, meg hacker, meg nem, én nem értek tényleg a kompikó, én úgy valahogy értek. És nem. Valamennyire ő ért. Olyan kis hacker. Hát az se. Csak annyi, hogy megkötöttem ezt, meg a Farming Simulator, de abból én nem szeretnék videót, Farming Simulatorból, mert nekem mindegy ilyen régebbi verziók, ilyen most meg szeretném nézni mindegyik játéknak a régebbi verzióját, mondjuk itt a Farming Simulator 2013-as van meg nekem, és majd amikor majd játszunk itt tovább, amikor már ingyenes lesz, akkor már megnézzük a Farming Simulator 2017-et, és akkor majd megnézzük a mennyit újjuk. Mert most itt az a Stronghold Crusader a legrégebbi alig, ha nem. És azt sem mondom, hogy most ti mondjátok már miért nem a legújabbat. Hát én akarnám, vagyis én nem akarnám a legújabbakat, mert most megnézzük a legrégebbiket, aztán pedig majd megtudjuk, hogy milyen a legújabb, és majd megnézzük, meg majd panaszkodunk már róla, hogy mennyit változott ez meg ez. Mondjuk ott a FIFA is, a 2006-2007-es, nem mondom azt, hogy a legrégebbi, de azt sem mondom, hogy a legújabb, mert azért ott a vagy ott a FIFA 18, mondjuk, vagy FIFA 17. Az se nagyon, az is sokkal többet változott, minden sokkal több lett. És ennyi, most ide jönnek lassan a katonáim, hogyha leszedik, akkor ott elég baj lesz. Itt ostromháború van, Clash Royale, hogy mondom. Az oroszlán szívű Richard, ő tetlövi, az első oroszlán szívű Richard pedig a második oroszlán szívű Richardot. Apám, kifáradok, mire azt mindent támadom. Na, de megtámadtak minket a disznók, de tényleg úgy hívják,
már mondtátok, hogy mi úgy hívják, hogy disznó. Hát sajnálom, ezt adta a gyártó. Itt van disznó, truf, vagy tudja, mit én, mi nem vagyok a legjobb angol kiejtésben, de mindegy. És most megtámadtak minket jobban, házba támadnak, de nem sokáig minél gyorsabban ideérnek ezek a Most dárások. a 10. percnél járunk. Jobban? Na, hát akkor lassan ennyi is lett volna a videó, de még nem. Első megnézzük, hogy győzzük le. Talán legyőzzük, de remélem legyőzzük, már Szultán azért az még nagyon kis pályás játékos. Mert jó keveset tud. Itt van, előtt is hozzám támadott, és semmit sem tudott belőle. És éppen nem bajok, amíg őket szedik, minden szépen, lassan, óvatosan. Az normális az az első oroszlán szigorítás? Hát nem tudom. A vizet szedi. Jaj, de hülye. Hát az bolond. Na de mindegy. Ő ilyen hülye, nem mi. És akkor elkezdik várni a... Ennyi rögtön egy ütésből. Ez milyen gyorsan ment. De most miért nem bírunk bemenni? Ja, itt van előttünk egy oszlop, jó. Itt van, bemegyünk, és megtámadjuk a király. A szultánt most megtámadtuk. Addig itt várunk, itt fedezzük a lovasokkal, és gyerünk, támadás. Legyőzzük őket, 43-an vannak, ez sima ügy, nem nagy. Vagyis ez simán megöljük, őket a 10 nem akadályoznak, de mi is. De a szultán egy nagyon picikét erős, de mi vagyunk a legerősebbek. Hát Szultán egyáltalán nem erős, mondjuk fogadjunk még te is legyőznéd. Hát? Már amennyit a kira tud, az 0, 0,0, 0,1, na, de tud valamit, egyet-kettőt, de az sem nem sokat, ő nem szereti az ilyen játékokat. Hát jó, hogy már lány vagyok. Nekem nem tudom. Ennyi, megöltük! Kaptunk 500 aranyat, Dzsugel az erős, ja, tényleg, aki nem tudta volna a nevemet, Dzsugel az erős, úgy hívnak engemet. És akkor szépen, dicsekedve, büszkén megyünk haza. És Kalifa, úgy szóval tudsz te harcolni, nos akkor hadd lássuk, harcolj keményebben. Köszönöm szépen. Nizar, nem. Jött Nizartól egyel kevesebb gyaur, gratulálunk barátom. Mi az a gyaur? Aki tudja, az írja le a kommentbe, de sincs, hogy ez mi. Na, szép munka volt, uram, harci is sikereid valósággal elkápráztattak minket. Bocsánat, nem tudok beszélni. És na, akkor kaptunk egy bókokat, büszke vagyok magamra. Most 13. percnél. Na, hát akkor ez a videó ennyi is lett volna. Hogyha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot. Iratkozzatok fel csatornánkra. Ja, és nem tudom, hogy miket kérdeztem, de azokat majd írjátok meg majd kommentba, hogy majd kitámoljuk meg majd még egyszer, vagy tudjam is én mit. És akkor majd találkozunk majd a következő videóban, hogyha akarjátok, hogy legyen 4. része. Na, hát akkor ennyi is lett volna ez a videó. Na, sziasztok!